Következő vendégünk azt az országot képviseli az Izrael Szövetségesei Alapítvány konferenciáján, ahol bár fasizmus tombolt, sőt, a fasizmus eszménye ott született meg, de a zsidóknak mégsem kellett félniük az olasz hatóságoktól. Vagy olyan országból jön, ahol az olaszok, a helyiek menekítették a menekülőket, ahonnan elindulhattak a hajók a Szentföld felé, miközben Európa számos országában a zsidókat üldözték és ölték. Vendégünk látszólag kalandos életet él. Volt úszóedző, aztán volt sokáig egyetemi tanára az olasz irodalomtörténetnek, volt sportkommentátor a torinói televízióban, ebből kiindulva én úgy gondolom, hogy elég nehéz éjszakája lehetett, hiszen nyilván megnézte öveit, hogy szerepelnek a brazil VB-n. Aztán egy évtizedig volt a Forza Italia mozgalom kommunikációs igazgatója is, tagja a NATO parlamenti közgyűlésének, és emellett regényíró, könyve a Kiút címmel jelent meg nemrégen. 13 éve tagja és titkára az olasz szenátusnak. Utolsó felszólalónk az olasz parlamenti csoport képviseletében érkezett Lucio Malan szenátor. Thank you. Nagyon köszönöm. Pastor Sándor Nemet. Németh Sándor lelkész úr. Secretary of State Miklos Soltész. Soltész Miklós államtitkár úr. Minister Landau. Landau miniszter úr. President Lauder. Lauder elnök úr. Colleagues, parliamentarians, parlamenti képviselő kollégák, nagykövet urak. Dear members of Faith Church. Hitgyülekezete nagyszerű tagjai. Dear supporters of Israel. Izrael nagyszerű támogatói. It is a great honor for me to be here Nagy today. megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek önökkel ma. Both as a member of parliament, mint parlamenti képviselő, and as a Christian. És mint keresztény is. To be here in front of thousands of members of a church, hogy itt állhatok egy gyülekezet több ezer tagja előtt, that has a story of faith, of suffering for faith, and of endurance through suffering. Akiknek a története a hitről, a hitért való szenvedésről és a kitartásról szól. You set an example for all Christianity. Az egész kereszténység számára nagy példák vagytok. This is something that we never imagined to do, to be here with you. When back in the 80s I organized and took part in events in favor of the dissidents of Eastern Europe. A 80-as években, amikor még a kelet-európai disszidensek problémáival foglalkoztam, nem is álmodtam volna, hogy egyszer ez megtörténhet. And I thank God that it became reality. És hálát adok Istennek, hogy ez mégis valóság. But there's something I couldn't imagine until a few months ago. De egy pár hónappal ezelőttig egy másik dolgot sem tudtam volna elképzelni. To be here to speak after a minister of Israel, after the president of the World Jewish Congress, hogy egy ilyen helyen, egy izraeli miniszter után és a zsidó világkongresszus elnöke után szónokolhatok. Who reminded us of the lot of the persecuted Christians. Méghozzá olyanok után, akik az üldözött keresztények sorsára emlékeztettek bennünket. We know too well that there are Christian leaders who pretend that the persecution of Christians just doesn't exist. Nagyon is jól tudjuk, hogy vannak olyan keresztény vezetők, akik úgy tesznek, mintha a keresztény üldözés nem is létezne. They say it is not about religion. Úgy beszélnek, hogy ez nem is a vallásról szól. They say it is just about local conflicts, ethnic, cultural, political, economic conflicts. Hanem ezek csak olyan helyi, kulturális, gazdasági, politikai konfliktusok. But the truth is that there are 100 million Christians in the world who are persecuted, discriminated. A helyzet ezzel szemben az, hogy világszerte körülbelül 100 millió keresztény szenved üldöztetést és diszkriminációt. Raped, kidnapped and killed because of their faith. Erőszakot, emberrablásokat és más problémákat a hitük miatt. And you, minister and president, not only know well the commandment that says, miniszter úr, elnök úr, önök nem csak azt a parancsolatot ismerik, amely úgy szól, thou shalt not bear false witness against thy neighbor, hogy ne tégy hamis tanúbizonyságot a te fele barátod ellen.
You not only know it well, but practice it. Önök nem csak ismerik, hanem gyakorolják is ezt a parancsolatot. The Jews would have many reasons to do like many Christians do, that is not to care. A zsidó vezetőknek számos okuk lenne arra, hogy úgy tegyenek, mint némely keresztény vezetők, hogy nem foglalkoznak ezzel a kérdéssel. Too many times in the past, Christians didn't care while Jews were persecuted. Hiszen a múltban számos alkalommal keresztény vezetők hátat fordítottak a zsidók szenvedéseinek. Too many times Christians were the persecutors. Sőt, sokszor maguk a keresztények voltak az üldözők. But you dare to side with the persecuted Christians while many Christians deny even the persecution. De önök elég bátrak ahhoz, hogy kiálljanak az üldözött keresztények mellett, holott sok keresztény tagadja magának az üldözésnek a tényét is. So how much more all Christians, all those who love freedom should side strongly, constantly, actively with Israel. Mennyivel inkább minden kereszténynek, akik szeretik és tisztelik a szabadságot, ki kell állniuk Izrael mellett, Izrael állama mellett és az őket ért üldöztetésekkel szemben. A free nation, always under threat, often under attack. Egy olyan szabad nép mellett, amely folyamatosan fenyegetések és nyomások alatt él. As well as many Jewish communities in the world. És ugyanez elmondható számos zsidó közösségről világszerte. Let me say a few words about the Jewish community of Rome, the capital of my country. Hadd szóljak pár szót hazám fővárosának, Rómának a zsidó közösségéről. Its origins date back to the 2nd century BC. Ennek eredetei az időszámításunk előtti második évszázadra nyúlnak vissza. And they have endured many persecution along the centuries. És az elmúlt évszázadok során számos üldöztetést szenvedtek el. Last century, in 1938, all of them were deprived of their jobs and their rights by the shameful racial laws passed by the Italian regime. 1938-ban az elmúlt század közepén nagyon erőteljes jogfosztásokon estek át a szégyenletes fasiszta rezsim által. In 1943, all those who couldn't escape were deported to Germany during the Shoah. More than 1,000 were deported. Only 16 came back. Sőt, 1943-ban többeket, akik nem tudtak korábban elmenekülni, Németországba deportálták, körülbelül 1000 emberből 16 jött vissza. 200 of the deported were children. No one came back. A 200 deportált gyermek közül egy sem tért vissza. In 1982, one of the several terrorist attacks against the Jewish community of Rome wounded 37 people with a bomb outside the synagogue. 1982-ben egy bombatámadás történt az egyik zsinagóga előtt, amelyben 2 gyermek áldozatul esett. And a 2-year-old boy was killed. Egy 2 éves kisfiú meg is halt. Well, 3 weeks ago, right after an attack had killed 3 people at the Brussels Jewish Museum, néhány hete az ismert brüsszeli zsidó múzeumban történt terrortámadás során they invited me. We are working together at a law that makes a crime, a specific crime, the denial of the Shoah. Ahol 3 halálos áldozat volt, meghívtak engem is, hogy együtt működjek ennek a bűncselekménynek a nyomozásában. They invited me to a march. I thought it was a march to remember the 3 people killed, the 3 Jews killed in Brussels. És aztán meghívtak egy olyan felvonulásra, amelyről először azt hittem, hogy ennek a 3 áldozatnak az emlékét fogja szolgálni ott Rómában. It was a march to remember the persecuted Christians in Syria, in other parts of the world. Azonban a római zsidó közösség a Szíriában üldözött keresztények melletti szimpátia felvonulást tartott. And that gives me one more reason to side with Israel. És ez számomra újabb ok, hogy Izrael mellett álljak. Israel is the origin of our faith. Hiszen Izrael a hitünk forrása. It is our spiritual beacon. A szellemi világító tornyunk. It is a living witness of the fact that even at war, even surrounded by violent enemies,
the best option is the democratic decision after a discussion. Élő tanúja annak, hogy a legnehezebb körülmények között, akár háborús időkben, akkor is, ha erőszakos ellenségek vesznek körül, mindig a szabadság és a demokratikus döntés a legjobb és a nyerő opció. In the same time, in our advanced democratic European countries, there are some who want us to believe that democracy is just a waste of time and money. Vannak olyan személyek is, olyan körök is, akik azt szeretnék velünk elhitetni nyugati emberekkel, hogy a demokrácia az csak idő és pénz vesztegetés. That democracy is a source of corruption. Hogy a demokrácia az nem más, mint a korrupció forrása. They want us to forget what happened last century. Szeretnék, ha elfelejtenénk, mi történt az elmúlt évszázad során. When democracy and freedom were given up in many countries, amikor a demokráciát és a szabadságot számos országban feladták. And the result was that many countries were destroyed, millions were killed. És mi lett ennek az eredménye? Számos ország lángba borult, milliók haltak meg. And unchecked corruption was spread and practiced and covered by the regime. És gátlástalan korrupció és visszaélések zajlottak a rezsimek által. And all those regimes hated Jews, both those in Israel and both those out of Israel. Ezek a rezsimek akár Izraelben, akár Izraelen kívül, de gyűlölték a zsidókat. And this for me is another reason to side with Israel. Számomra ez még egy ok arra, hogy Izrael mellett álljak. Israel is a nation where the terrorists, when they are captured after trying to kill themselves in order to kill Israeli civilians of all ages, Izrael olyan ország, ahol ha elkapják azokat a terroristákat, akik megpróbáltak megölni ártatlan polgárokat, akár gyermekeket is, are taken care of in hospitals and rehabilitation centers. Kórházba viszik őket, és rehabilitációs központokban ápolják őket. Although often Israeli soldiers, when captured, soldiers who didn't commit any crime, a másik oldalon viszont az izraeli katonákat, akik semmiféle bűnt nem követtek el, are held as hostages or savagely killed. Ha elkapják őket, borzasztó körülmények között túszként fogva tartják, vagy brutálisan meggyilkolják. Israel is a country that has given back territories conquered after wars started by their enemies. Izrael olyan ország, amely több esetben visszaadott már olyan területeket, amelyeket az őt megtámadóktól vett el a harcok során. It is the only nation in a large area where people can freely vote. Az egész térségben, messze földön az egyetlen olyan ország, ahol az emberek tényleg szabadon választhatnak. Where women have equal rights. Ahol a nőknek azonos jogaik vannak. Where everyone is free to practice his religion, whatever it is. Ahol bárki szabadon gyakorolhatja a vallását, bármi is legyen az. Israel keeps up the values, the best values of civilization in the worst conditions. Izrael a lehető legrosszabb körülmények között ápolja a nyugati értékeket. This is why, dear fellow Christians, dear fellow Europeans, ezért, drága keresztény barátaim, európai barátaim, any attack against Israel, bármilyen támadás, ami Izraelt éri, whether by means of weapons or by means of documents of the European Unions or other organizations, legyen szó bár fegyverekről, vagy dokumentumokról, amelyeket az Európai Unióban, vagy bármilyen más szervezetben aláírnak, that called for boycott or sanctions, amelyek bojkottra vagy szankciókra szólítanak fel, are attack to our freedom, to our families, to our values. Ezek ugyanúgy a mi szabadságunk, a mi értékeink, a mi családjaink ellen indított támadások egyben. If we Europeans don't care for Israel, it means that we don't care for our freedom. Ha mi európaiak nem törődünk Izraellel, az azt jelenti, hogy nem törődünk a szabadságunkkal. And if we don't care for our freedom, it means that we don't deserve it and that we will soon lose it. És ha nem törődünk a saját szabadságunkkal, az azt jelenti, hogy nem is érdemeljük meg, és hogy hamarosan el is fogjuk veszíteni. If we Christians don't stand with Israel, ha mi keresztények nem állunk ki Izrael mellett, that exists because of the return of the people of Israel to his own land,
amely állam azért létezik, mert a népe visszatért a saját földjére. An event that has been prophesied at least 200 times in the Bible. Amely eseményt legalább 200-szor találjuk meg proféciaként a Bibliában. It means that we don't care for the Bible, we don't care for our faith, we don't care for our souls. Ez azt is jelentené, hogy nem foglalkozunk a Bibliával, nem foglalkozunk a hitünkkel, nem foglalkozunk a saját lelkünkkel. But we, Israel allies, care for Israel. De mi, Izrael szövetségesei, nagyon is törődünk Izraellel. We care for freedom. Nagyon is törődünk a szabadsággal. We care for our families. Nagyon is törődünk családjainkkal. We care for all Israeli families that are under the threat of the bombings of the rockets. Nagyon is törődünk minden izraeli családdal, amelynek a rakéták és a bombák fenyegetésében kell élnie. And we care for every peace-loving family in the world. És nagyon is törődünk minden békeszerető családdal az egész világon. It is written, megvan írva, blessed is who blesses you, O Israel. Áldott az, aki téged áld, ó Izrael. So may the Lord bless Israel, the state of Israel. Hát áldja meg az Úr Izraelt, Izrael államát. May Jerusalem, és Jeruzsálem, the eternal capital of the Jewish state, a zsidó állam örök fővárosa, have peace. Élvezzen békét. May the Lord bless Hungary, az Úr áldja meg Magyarországot, and all of our countries. És mindnyájunk országait. Long live the people of Israel. Am Israel Chai. Éljen Izrael népe. Am Israel Chai. Thank you.